Kettesnél, csak a Budapest étteremből jelentkezünk. A Second Avenue-n, a Magyar negyedből, és magyarországi vendégeink vannak, nem Budapestről, hanem Pécsről. Bemutatnám őket, két professzor a Pécsi Egyetemről. Kérem, hogy mutatkozzanak be a nézők. Jó napot kívánok! Nemeskéri Zsolt vagyok, Pécsi Egyetem egyetemi tanára, és én a Kultúratudományi Intézetet vezetem, az egyetemnek a Kultúratudományi Pedagógus Képző és Vidékfejlesztési Karán belül. Üdvözlöm én is a nézőket, Zádor Iván vagyok, és a Pécsi Tudományi Egyetem Kultúratudományi Pedagógus Képző és Vidékfejlesztési Karának vagyok külügyi dékán helyettese és egyetemi docens. Jövetelük célja? A jövetelünk célja az volt, hogy Bardosh professzor úrral együtt egy közös programot valósítunk meg a New York Egyetem, illetve a Pécsi Tudományi Egyetem közös gondozásában. Ez a programsorozat, mondhatom így is, ez a Shoot for Earth elnevezésű programsorozat, amely évek óta fut, és a Pécsi Tudományi Egyetem is támogatja ezt a kezdeményezést, ami azt a fajta zöld gondolatot igyekszik erősíteni nem csak magyar résztvevőknek, hanem világszerte, amely azt gondolom, hogy napjainkban egyre fontosabb kihívás, és erre mindenféleképpen reagálnunk kell. Tehát itt tulajdonképpen az történt, a Pécsi Tudományegyetem, ami amerikai magyar televíziónk, és a Kindl Gábornak a Pixel TV-je hármasban csinálják ezt a Shoot for Earth nevezetű filmmaratont, amelyben egy perces filmeket kell csinálni 24 órán belül, és a győzteseket elvisszük Kanba, ezt már megcsináltuk a múltkor, és ennek, mivel most lesz a 10 éves évforduló áprilisban, ennek az ünnepélyes megnyitója és bejelentője volt az én a telefonfilmes osztályomban a New York Egyetemen, gyakorlatilag összefoglalva, ugye ez történt. Voltak már New Yorkban, és ha igen, akkor mikor, hogyan? Én egyszer voltam korábban New Yorkban egy hetes időszakra, és akkor főként ilyen turisztikai céllal átutazás volt, mert egy másik amerikai városban egy konferencián vettem részt, és ez az egy hét, ez lehetőséget adott arra, hogy jól megismerjem a főként a turisztikai nevezetességeket. Néhány évvel ezelőtt én is jártam már New Yorkban, egy hóvihar miatt egy konferenciára mentünk Floridába, de sajnos a gép nem ment tovább, ezért egy másfél napos New York-i tartózkodás sikerült. Kicsit megnéztük a várost, igaz, hogy hóviharban történt, de ettől még azért egy kis ízelítőt kaptunk New Yorkból. Ha most még visszatérnék a tegnapi eseményre egy kicsit. Milyen benyomást tett a tegnapi este, és ez a telefonfilmes osztály, ami itt van a New York Egyetemen? Nagyon érdekes volt megfigyelni, hogyha egy picit másra is válaszolhatok, nem csak a kérdésre, hogy maga az egyetem, a Tisch School of the Arts, ahol voltunk, és ahol voltál kedves végigvezetni minket, hát teljesen lenyűgözött minket az a technológiai, technikai felszereltség, amivel itt találkoztunk. A hallgatók, akik az osztályba járnak, nagyon kedvesek voltak, nagyon jól vették a versenynek a bejelentését, és én úgy láttam, hogy nagyon motiváltak arra, hogy ebben a versenyben részt vegyenek. Reméljük, hogy ezek a hallgatók, ezek a jövőben majd tényleg bekapcsolódnak ebbe a világversenybe, és azon érdekes elgondolkozni, hogy lehet, hogy ezekből a hallgatókból lesznek a jövő nagy filmrendezői, akiket nem baj, hogyha ez a zöld gondolat egy kicsit megérint. De visszatérve az eredeti kérdésre, az egyetem az fantasztikus benyomást tett rám, és a felszereltségével, a hallgatókkal, az egész millió egyszerűen tökéletesen alkalmas a tanulásra és tanításra. Úgyhogy nagyon érdekes élmény volt. Hát persze nekik ez egy hatalmas durranás volt, mert ugye itt az volt, hogy nem csak
ott voltak személyesen összesen 5 vendégek, mert majd még beszélünk a Gabiekről és a többiekről is. Tehát, hogy ott egy személyes megjelenés volt, hanem a tetejében ezt az egész bejelentést a Zoom-on csináltuk, és ebbe bekapcsolódtak Los Angelesből, Magyarországról, tehát a világ más pontjairól is, és a nagy képernyőn láttunk mindenkit együtt. Hát azért ez elég különleges volt, nem? Igen, és ilyenkor látszik, hogy a 21. század technikai lehetőségei hogyan tudják összekapcsolni az egyébként földrajzilag, fizikailag nagyon messze lévő helyeket, és azok az emberek, akik közösen gondolkodnak, ezek a technikai lehetőségek ezt lehetővé teszik, hogy tényleg közösen dolgozzunk ilyen típusú projekteken. Nagyon érdekes volt, hogy nem csak, ugye Magyarországról is volt több bekapcsolódó, volt olyan, akinek a nyertes filmjét is le tudtuk vetíteni, és nagyon-nagyon érdekes volt az, hogy mindenkit megtapsoltak a hallgatók, hogy lehetett látni, hogy értik, meg élvezik azt, hogy mi történik itt, mi történik velük. És talán még egyetlen egy mondattal kiegészíteném a korábbiakat, hogy nagyon szerényen, eddig nem beszéltél arról, Karcsi, és azt gondolom, hogy ez főként a te érdemed, hogy ez a produkció, maga a világverseny, ez 2021-ben Cannes-ba egy különleges díjat is nyert. Igen, igen. Tehát ez valóban ugye erősen terjed. Na most azért nem ez volt az egyetlen programunk, mert hiszen elmentünk a magyar főkonzulátusra is. Így van. A magyar főkonzulátuson a konzul úr fogadott minket, és azt gondolom, hogy megértette, hogy miről szól ez a kezdeményezés, megértette azt, hogy a magyar diaszpóra, azok, akik akár most hagyták el Magyarországot, vagy korábban hagyták el, második, harmadik generációs magyar diaszpóra tagok, hogy hogyan tudnak, és mennyire kulturálisan, mennyire fontos, hogy bekapcsolódjanak ebbe a világjátékba. És csatlakozva Zsolthoz, ez azért is fontos, mert a film nyelve olyan nyelv, amihez nem szükséges a magyar nyelvtudás. Tehát, hogyha egy következő generáció már nem beszéli a nyelvet, a film nyelvén mégiscsak elmondhatja azt, hogy mit gondol a fenntarthatóságról, a környezettudatosságról, és mégiscsak az egész versenynek van egy magyar jellege. Úgyhogy ez mindenféleképpen egy fontos irány. Hát erről még egy pár szót kéne szólnunk, hogy nyilván ez is érdekli a Pécsi Egyetemet, hogy ennek az egésznek, tehát az alapvető témája ennek a környezettudatos gondolkodás előmozdítása. Így van, ennek a témája a környezettudatos gondolkodás. A Pécsi Egyetemet több szempontból érdekli ez. Egyik szempont az az, és talán ez a legfontosabb, hogy mi minden képzési programunkba beszeretnénk építeni azt, hogy a hallgatókat megtanítsuk arra, hogy mennyire fontos a klímáról, a környezettudatosságról gondolkodni, és minden cselekvésükbe, akár hogyha óvónők lesznek, óvodapedagógusok, vagy tanárok, vagy akár filmezéssel foglalkoznak, mindig gondoljanak erre. Ugye a másik dolog az, hogy a mi karunkkal elindult most egy úgynevezett gyártásszervező képzés, hiszen nagyon sok amerikai produkció forog már Magyarországon, és ennek olyan szakemberigénye van, aminek a kielégítéséhez mi is hozzá szeretnénk járulni, és ebből a szempontból is nagyon fontos ez az együttműködés, hogy itt tényleg egy profi filmes csapattal tudunk együtt dolgozni. Hát ugye ez engem nagyon megérintett, onnan jött az ötlet, már tavaly is, amikor csináltuk, a zöld filozófia nevet adták, ez mit? Igen, ahogy az előbb is beszéltünk róla, a környezettudatosság, a fenntarthatóság, a fenntarthatóságra nevelés szinte mindegyik képzési programunkban valamilyen formában megjelenik, és ez a fajta, ez egy, akár egy filozófiának is, egy modern 21. századi filozófiának is felfogható, hiszen az emberiségnek reagálni kell valamilyen formában ezekre a kihívásokra, a mi generációnknak is, és a következő generációknak is, akik a pedagógus képzésben, vagy a Pécsi Tudományegyetem más szakjain tanulnak. Így már érthető, hogy az ENSZ közgyűlés jelenlegi elnöke, aki magyar, Körösi Csaba,
vállalta el, hogy ennek a versenynek a fővédőke legyen, ami számunkra egy óriási dolog, és még azt is hozzátette, hogy amikor áprilisban csináljuk a 10 éves évfordulónak a versenyét, akkor a mind a két versenyből a győztes filmeket be fogja mutatni az ENSZ-ben. Hát azt hiszem, hogy ez egy óriási dolog. Továbbra is akkor figyelemmel kísérjük ezt, és reméljük, hogy Kamba együtt lehetünk, amikor a győztes filmeket ott bemutatjuk.